Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Byte és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Manapság az internet 3.0 korszakáról szokás beszélni, de szerintem a társadalmat tekintve még inkább a 2.0 kornál tartunk. Az internet 1.0 alatt a leginkább szöveges honlapok időszakára, a drága, lassú, hozzáférések idejére, akár mint hőskóra is gondolhatunk, és akkor ehhez képest a 2.0 ideje lenne a közös munkával készített oldalak meg a fórumok világa. Sokan ettől már a tudás demokratizálását várták, vagyis hogy ami eddig csak sok pénzért, vagy egyetemi, akadémiai, akár vállalati zárt ajtók mögött könyvekben volt elérhető, hát mostantól közkincs lesz. Mit szólnál, Zoli, ha ma a biztonsági meg az üzleti kérdések helyett kicsit erről beszélnénk? Hát örülnék neki, mert hogy generációváltás van. És a generációváltásban már lassan 4 korosztály van jelen a munkaerőpiacon, ami indokoltá teszi, hogy nem mindig csak a biztonságról beszéljünk, hanem arról, hogy milyen ez a generáció, és hogy tudja ezt az oktatást jól kezelni. Meg hogy veszi át mondjuk a tudást az előző generációktól, vagy éppen ő adja a tudást az előző generációknak, erről is beszélgettem már sokat. Na most, ahogy a múlt alkalommal a mentális egészségre is, erre az internetes tudás világára is jónak láttuk egy harmadik szempárral együtt ránézni. Nem tudom, kinézi a feltöltött fotókat, épp hogy elférünk itt a Gödöllői GDL Office Coworking Iroda Podcast stúdiójában, de mindig megéri vendégünk Hortobágyi Ágoston, a DocuDrive és a Tech Suli alapítója. Köszönjük, hogy bevállaltad. Én köszönöm a meghívást. Köszi, hogy itt vagy. Tényleg demokratizálódott a tudás szerintetek? Van egy meglátásom. Azt látom, hogy azzal, hogy kinyitottuk a YouTube-ot, demokratizálódott, viszont a minősége az nem biztos, hogy megfelelő irányba indult el. Mit gondoltok erről? Azt gondolom, hogyha a tanító szerepét kellene kicsikét betöltenie, mondjuk a mai világhálónak, ugye felvezetésben arról beszéltünk, hogy internet 1.0 vagy 2.0 éppen hol tartunk, akkor azt gondolom, hogy az oktatásnak az alaplogikája az úgy épül föl, hogy oktatni azt tud, akinek van tudása. Akinek nincs tudása, nem tud tudást átadni. Most az világháló, az internet világában az a baj, hogy kérhetlen kelletlenül bárki tehet föl tartalmat, szüretlenül, az egyik veszőparipám az azonosítatlanul ráadásul. És ezért mindig az a kérdés, hogyha valamit, pláne a mai fiatal generáció az internetről fogyaszt, akkor azt milyen szabályok és logikák mentén fogyasztja. Ki mondja azt neki, hogy ezt nézd meg, azt meg ne nézd meg. Ki az, aki azt a tartalmat föltette, és ki az, aki szűrni kellene például a tartalmaknak a valódiság alapját, vagy éppen a hasznosságát. Én azt gondolom, hogy a mai demokratizálódott tudástár, amit mondjuk az elmúlt 25-30 év internete hozott, az jelenleg egy elég erősen evolúciós stádiumban van. Biztos, hogy az irány ez, az viszont jelenleg egy átmeneti állapot, hogy ki mit fogyaszt, ki mit gyárt, és a kettő hol találkozik egymással. Ez szerintem egy kiforratlan helyzetben van. Szerintem itt, ahogy készültünk a mai beszélgetésre, ott elhangzott egy kulcsfogalom, amire most rákérdezte, hogy ki fogja ezt megmondani. Most leginkább úgy látom, afelé megy a világ, hogy a legtöbb embernek a mesterséges intelligencia mondja meg. Már ma, ha a Google-be beütöd, hogy mire vagy kíváncsi, akkor a Google mondja meg, hogy mit fogsz megnézni, mert ami az első maximum 2 oldalon nincs ott, ha nem vagy annak a 0,3%-nak az egyike, aki tovább görget néha, akkor azt fogod elolvasni. Nyilván ma még elég nagy a figyelem azon, hogy vajon az, amit ebbe az első oldalban, második oldalban kapsz, az tényleg releváns-e? Nagyon sokan nézik, és azonnal sikítanak a médiában, hogyha itt a Google vagy más nagy óriások szűrésükben látszólag valamit elmondottak.
De nem tudom, hogy meddig lesz tartható ez a figyelem a mesterséges intelligencia eszközein. Szerintem ez egy óriási kérdés marad a jövő generációjának, hogy vajon képes lesz megtalálni mást is, mint amit okos programozók valahogy összeraknak. És ráadásul, hogyha megnézzük azért a mai Google kereséseket, tehát nem biztos, hogy a mesterséges intelligencia teszi eléd az első találatokat, hanem a fizetett szolgáltatások. Tehát amikor azt mondom, hogy tehát lássuk be, ez a sehózás, ugye, ez ugye az elmúlt 10 évnek volt a nagy marketing eszköze, hogy mindent megteszünk azért, hogy a mi tartalmunk kerüljön például egy szűrési lista elejére. Azaz fizetett szolgáltatásként oda lehet kerülni előre. Tehát akkor megint csak az a kérdés, hogy a mesterséges intelligencia fogja eldönteni azt, hogy egy adott keresési témára mi jöjjön fel elő, és lehet, hogy egy fokkal jobban döntene, mint az, hogy valakik egyébként üzletet csinálnak abból, és sok pénzt fizetnek érte, hogy a találati lista elejére kerüljön. És a kérdés meg megint az, hogy ki fog győzni, a pénz vagy a mesterséges intelligencia. Nagyon érdekes kérdést veszegetünk megint. Mert hogy ugye azzal, hogy én előre kerüljek, azért fizetek. Minél több pénzem van, annál biztosabb, hogy az első háromban megtalálható vagyok. A másik, hogy mesterséges intelligencia. Ki befolyásolja a mesterséges intelligenciát, hogyha a mesterséges intelligencia felépítését is jelenleg kategorizálás szinten emberek végzik? Mert hogy rá tudom bízni Rotterdami gátnak a bezárását, ami dollármilliárdok éves szinten, hogyha fölöslegesen kibenyitjuk és csukjuk be a gátnak az ajtaját, kapuját. De ezt automatizálva nem bízom emberi döntésre, mert hogy az ember fél ott van mögötte, és félti a családját, hogy elönti az ár. De egy keresésnél bejön egy másik aspektus is. Gondoltatok-e arra, hogy ez az aspektus lehet az, hogy fizettem valamiért, feldobom, és azt mondom, hogy ez hiteles. De ki által van hitelesítve? Sheldon megnézi az úszás oktatást, és onnantól fogva azt mondja, hogy tud úszni. De hát fizikailag nem tud úszni, még életében nem volt a vízben. Akkor igaz az, hogy ha feltöltök egy YouTube videót, megnézem az úszás oktatást, akkor én birtokában vagyok az úszás tudásnak? Kérdőjel. Azt a pontot feszegeted, amivel én mostanában foglalkozom, hogy az oktatás összekapcsolása a digitális térben lévő, mondjuk úgy, hogy a mai nagyon elterjedt online tartalmakkal. Szerintem nagyon-nagyon félremegy, és ez az őszinte véleményem. Egyszerűen azt látom, hogy ez már korosztályfüggő. Ugye amikor a pandémia berobbant, és a gyermekeinket le kellett ültetni a digitális eszközökkel, és úgy próbáltak itt tanulni, akkor az látod, hogy náluk mondjuk 10 évesen, 8 évesen, 12 évesen működött, ők képesek voltak mondjuk tudást fölvenni úgy, hogy egy Teams-előtt ültek például, hogy amikor vannak olyan tartalmak, vagy a történelemkönyvet mondjuk megcsinálja az egyik nagy történelemkönyvgyártó mondjuk videós tartalommal, és nagy szeretettel megnézik. De nézzük azt a korosztályt, akik már egyébként képezni kéne digitalizációra, vagy éppen digitális képességekre. Nem a gyerekeinket, tényleg anyateljel szívják. Ugye van egy kedvenc nevem, és egyébként zseninek tartom a palit, Steve Jobs, aki 2007-ben ugye megmutatta a világnak először a mai okos eszközöknek az első lépését, és azt mondta, hogy kedves világ, ebbe az irányba megyünk, és én azt mondom, hogy ehhez az eszközhöz először nem adunk használati utasítást, hanem az intuíciók alapján fogják tudni használni az emberek. Ránézel a logókra, a kis ikonokra, megnyomod, és az jön, amit gondolsz. És a gyerekeknél ez működik. De nézzük meg azt a mai aktív 25-30 és 65 év közötti munkavállalói közeget, akit egyébként szintén oktatni kéne, és megpróbáltunk az elmúlt 5-8 évben ilyen videós oktatási tartalmakkal oktatni. Egyszerűen nem működik. Nincs az az ember 40 pluszba, aki leülne egy óra hosszára végignézni egyébként egy tartalmat. Átmegy a tudás, B. attól még fogja tudni használni ugye a fizikai térben, hát attól még nem leszek asztalos, mert megnézem, hogy kell szögelni egy videón. Hát azt látom, hogy ez az oktatás, képzés, és pont abba a közösségbe, akiknek ma nagyon szüksége lenne a digitális tudás és képességek fejlesztésére, azok olyan eszközökkel kezdtük el oktatni, ami nem ment át. És ez így
meg is állt abban a pillanatban. Tehát amit most te mondasz, attól nem fogok még tudni úszni, ha bedobnak a vízbe, el fogok süllyedni, mert megnéztem egy videót, ahol látom, hogy kéne úszni. Azért feszegettem ezt a témát, mert én is egyetértek ezzel. És mindenki azt gondolja, hogy ha megnézek egy videót, akkor az már működik, az egy tudás. Volt olyan üzleti csoport, aminek az alelnökeként működtem, és az volt a feladat, hogy nézzem végig, megnézték-e azt a közel 6,5 órányi videós anyagot, ami arról szólt, hogy hogy lehet használni a rendszereket. Tehát 6 órányi anyag arra, hogy rendszert tudjál használni és üzemeltetni. Szerintetek ez jó, ez pozitív? Nekem erről saját személyes munkakörbeli tapasztalatom van. Annak idején egy banknál dolgoztam üzleti architektként, és gyakorlatilag össze kellett fogni az összes olyan fejlesztést, ami aztán emberek elé kerül, legyen az ügyintéző fiókban, vagy a telefonos ügyintéző, vagy akár az ügyfél. De mindet a retail üzletekben. És hát évek munkája volt átvinni a szervezeten ezt a szemléletet, hogy a dizájnon múlik gyakorlatilag az összes, hát magyarul mondva, eredménymutató, hogy vajon megéri azt a szoftvert megfejleszteni súlyos 10, akár 100 milliókért, mert ha olyan felületeket alkotunk, amiket hosszan magyarázni kell, soha nem fog megtérülni. Soha. Mert egyszerűen annyi idő elmegy a magyarázatra, meg a hibázás akkora lesz benne, hogy nem tudjuk hozni az eredménymutatókat. Ezek nem oktatórendszer, ezek a napi ügymenetrendszerei, ezeknek pikpak működni kell, és ráadásul ugye a fluktuációt is tudni kell vele kezelni. Tehát, hogyha beül egy új ügyintéző, akkor nem mindegy, hogy 3 hónap alatt tud elkezdeni ügyintézni, vagy 1 hónap alatt, vagy nehogy Isten 1 hét alatt, mert ha egyébként nyilván az alappénzügyi háttértudása, képzettsége megvan, akkor a rendszer megtanulása az nem nagy kunst. Ehhez az kell, hogy úgy nézzen ki a rendszer. Na de hát most nem feltétlenül rendszerfejlesztés miatt hívtuk el. Ne kerülgessük a forrókását, mi az a tech suli. Ez nagyon új, és engem nagyon érdekel. A tech suli egy másfél-két évnyi tapasztalat alapján állt össze a fejembe. Egyszerűen ugye a felvezetésben is benne volt, hogy DocuDrive, egy olyan fejlesztést vittünk a piacra az elmúlt 5 évben, hogy pontosan arról szólt, hogy hogyan kéne például minden egyes munkavállalót bekötni egy olyan folyamatba, egy olyan szoftverrel, ami arra szolgál, például papírmentessé váljanak a HR folyamatok. Én azt szoktam mondani, hogy a fizikai térben minden egyes ember 3 képességével kapcsolódik be. Írástudás, olvasástudás, ezt megtanultuk általános iskola első-másodikban, és a joghatás kiváltásának a képessége, tehát a jogszabályok adják nekünk 18 év fölött. Oda megyek bárhova, munkát akarok vállalni, el tudom olvasni és tudom értelmezni a munkaszerződést, és a 18 éves elmúltam, azonosítom magam az okmányaimmal, aláírok, annak joghatása van. Így kapcsolódunk a fizikai térbe. Ugye most mindenki tolja az arcunkba ezt a digitalizációt, jelentsen bármit is, és azt mondtam, hogy az ember nem ért, attól fél, amitől fél, az nem kell. És eljutottunk ahhoz a szigetszerű működéshez, én azt látom, egyébként előző témával összefüggésben. Pont most hallottam egy konferencián, egy nagyvállalatnál átlagban 110 különböző szoftvert használnak, de még egy KKV-nál is legalább 40-et. Maga az informatikai átállás az elmúlt 15-20 évben olyan szigetszerű működést hozott a cégeknél, hogy még csak be tudunk vezetni egy könyvelő szoftvert, mert csak 10 embernek kell használni a 600-ból a könyvelőknek. Be tudunk vezetni egy számlázót, mert csak 3-nak kell használni. Az én tapasztalatom az lett, hogyha be kéne vezetni egy olyan rendszert, amit 100%-ban homogén módon mindenkinek használni kell, mint az írás tudását a fizikai térben, meg az olvasás tudását, és mindenkinek homogén módon kéne ugyanazt az rendszert használni, mint egy HR folyamatban, akkor azt történt, hogy egy 10 fős cégnél, egy 100 fős cégnél elég volt, ha csak 10 ember azt mondta, hogy nem csinálom megfeszült, akkor az egész cégnek a digitális átállás ezen területen elakadt. Tehát 90 ember ment a lecsóba azért, mert 10 ember nemet mondott. És elkezdtem feszegetni azt, hogy miért mond az a 10 ember vajon nemet, vagy 20 a 100-ból. És első körben nem derült ki, de a folyosó beszélgetésekből csak kiderült az, hogy valójában az embereknek eszközhasználati problémája van. Ő
Nem azért nem akar regisztrálni mondjuk egy új eszközrendszerbe, egy informatikai applikációba, mert nem akar, csak nem meri bevallani, nem tud. Ha ma megnézzünk egyébként egy munkavállalónak az önéletrajzát, hát van abban olyan kérdés, hogy digitális eszközök használnak a képessége. De hogy van, ma úgy veszünk fel embereket, hogy egy képességükről semmilyen információnk nincs, az tud Word-öt meg Excel tök jó. De nem tudjuk, hogy mi a valós eszköz használati képessége a mai embereknek. Azt, hogy tudunk e-mailezni, meg facebookozni, az nem az. És egyszerűen arra kell rájöjjek, hogy vissza kell lépjünk egyszerűen, mintha elemi iskolába kéne beíratni minden egyes embert, mert ha azt megértettük, hogy a fizikai térben a gyerekeink ugyanabban a korban mennek el elemibe, és megtanulják 1-től 8-ig ugyanazt, és erre épül a gazdaság 100%-ban, homogén módon minden ember tud írni, olvasni, nem tudom fölvenni, akkor meg kell értsük, hogy le kell képezzük a digitális térben is ugyanezt. Tehát homogén módon egységes képzést kéne adni mindenkinek. Na jó, de azt mondom, hogy a munkavállalók 25-től 60-ig terjednek. Ma 4,7 millió ember a magyar gazdaságban, akik dolgoznak, és egyébként ők termelik a magyar GDP 100%-át, mert ki más termelni, akkor ha az emberek digitális képessége nincs, mert Steve Jobs azt mondta, hogy nem adok hozzá oktatást, tehát mindenki úgy tanulta meg, ahogy eset úgy puffant módon, akkor kéne egy oktatási rendszer, ami 25-től 65-ig különböző nembe, korba, földrajzi hovatartozással mégiscsak egységes logikával leoktatná a munkavállalókat úgy, hogy szintet lépjen a digitális tudásuk, képességeik, és például be lehessen vezetni egy olyan HR folyamatot, amiben 100%-ban kapcsolódnak az emberek. Mert kiderült a folyosó beszélgetésekből, hogy képességhiány miatt nem regisztrálnak. Na ez a DEGSULI, ez a Digitális Edukáció Képző Központnak a rövidítése, és arra hoztam létre a programot. Nem tudom egyelőre azt mondani, hogy ez a spanyol viasz, de legalább összeraktam egy tervet, ami arra szól, hogy valamilyen logika mentén Magyarország összes munkavállalóját egységesen képezzük ki, úgy, hogy szintlépése legyen a cégeknek, és ezzel szintlépése legyen a magyar társadalomnak a digitális eszközök használatára. Ez a DEGSULI, és ez a logikája. Zoli szerintem itt több ponton meg vagy szólítva. Megpróbálom megvilágítani számodra, hogy én mit gondolok ez alatt. Az egyik, hogy ez egy DEGSULI, te pedig hát gyakran lépsz a dekre egy bizonyos járművön. A másik pont... Nevezhetjük konkrétan hajónak, tehát vitorlás hajónak hívhatjuk. Így van, köszönöm. Gyorsan átvesztem itt a titkos point. Mert hát ugye a sailing hangar az nem mellesleg a fél életet. A másik pont, ahol meg vagy szólítva ezek az applikációs kérdések, ugye te elég sokat dolgozol különböző cégeknek azon a képességen, hogy hogyan tudnak applikációval jobban, hatékonyabban működni. Ahogy így készültem már, megfogalmazódott bennem az a kérdés, hogy 1001 applikáció van, a vállalati és lakosság is, és akkor miért kell még egy, amit most DEGSULI-nak hívunk, és most az Ágoston számomra elég jól megvilágította, hogy miért kell még egy, tehát őt biztos, hogy erről nem fog megkérdezni, de arra nagyon kíváncsi vagyok, hogy te, aki szintén látod ezt az Armageddont, vagy apokalipszist, ami a múltkor is szóba került, hogy te erről mit gondolsz? Hát, kettő dologról próbálsz meg most véleményt formálni, és azért a végén azt gondolom, hogy össze fog érni. Maga a sailing hangar az azért fontos, és kapcsolódik a DEGSULI-val, mert mi digitális vezetőket képzünk. A digitális vezetők nagy százaléka azért tud digitálisan képzést kapni, mert érti azt, hogy folyamat, amiben adatok keletkeznek, az adatok feldolgozásához pedig már önmagában egy logika szükséges, de honnan keletkeznek az adatok? Az appokból. Mindegy, hogy bizonyos értelemben 140 vagy 2 darab app használatát vezetjük be egy cégnél, ha tudjuk, hogy mire szeretnénk használni. És behívtam a gépészt, képzeljétek el. És egy tökéletesen kiforrott, rendkívül jól átgondolt, abszolút profi gondolatnak a végére hívtam be azt az embert, aki napi szinten használni fogja. És elmondta, hogy
2 dolog miatt visz magával papírt és ceruzát. Az egyik az, hogy nagyon jó a tablet egészen addig, ameddig nem olajos a keze. Innentől fogva összekenni a tabletet. Amikor neki a tablet használatára lenne, abban a méretben konkrétan nem fér oda a munkához, tehát nem tudja egyszerre használni a tabletet, mert fizikailag nem működik az érintő képernyője. Majd a következő, ami ebből a szempontból érdekes megfogalmazása volt, hogy ha a telefonom nem működik, mert nincs térerő azon a helyen, ahol szállek, miből gondoljuk, hogy majd a raktárkészletből le fogom tudni mozgatni azt az alkatrészt, amit beépítek. És ki az, aki neki ki fizeti, kompenzálja, mindegy, hogy melyik szót használjuk, szerintem mind a kettőnek van súlya és nyomatéka, hogy ő duplán dolgozik ugyanezzel. Tehát kimegyek, 8 órán keresztül végzem a munkámat jól, amiért engem el kell, hogy ismerjenek. Az én munkavégzésem, mint gépész, tehát most róla beszélek, az azt eredményezi, hogy hitelessé válik a cég, és az a készülék, aminek a szervizelését végzem. Tehát ledolgozok 8 órát, majd elkezdek adminisztrálni. És én erre szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy ha ismerem a folyamatot, akkor azt is meg tudom mondani, hogy kinek lesz többletmunkája az adminisztrációban. Digitálisan. Digitálisan. Éppen úgy problémát jelenthet az, hogyha a folyamatot nem gondoljuk végig, és ezáltal többletmunka van, mint az, hogyha egyébként a folyamat tök jó lenne, csak az az ember, akinek használnia kéne azt az applikációs felületet, az még magának sem biztos, hogy bevallja, hogy nem fogja tudni használni. Nekem egyébként megütötte a filmet az Ágoston egyik mondata, hogy úgy veszünk fel embereket, hogy semmit nem tudunk arról, hogy ő digitálisan mennyire otthonos, talán ezt a szót tudnám mondani, mennyire zsigerből könnyen használja a digitális eszközöket. Én szerintem még pontosabb az a megfogalmazás, hogy arról nem tudunk semmit, hogy mennyire tanulékony az a kollega, akit felveszünk. És itt rögtön 2 dolog van a tanulékonyságnál. Az egyik, hogy hajlandó tanulni, motivációban az a minimum szint megvan neki, hogy nem kezdek el vitatkozni és duzzogni, és nem lesz negatív érzésem, hogyha tanulni kell. A másik meg, hogy adott idő alatt mennyit tudok megtanulni, mennyi újdonságot. Ezt nézitek a Depsulinál? Vagy egyáltalán ez a rendszer, amit most itt kezdesz felépíteni, ez tényleg egyéni képességekre szól? Most visszamegyünk akkor az elejéhez, és köszönöm, mert azt gondolom, hogy pontosan ugyanezen gondolatok mentek végig bennem is, amikor ugye összeraktam a Depsuli programot. Nézzük meg, hogy ez egy 4 szintű képzés. Ugye azt mondtuk, hogy az elején, hogy tök jók ezek a videós oktatások, de azt gondolom, hogy a mai aktív munkavállalókkal személyesen kell találkozni. A második feltevésem az volt a program kialakításánál, hogy nem láttam még munkában lévő embert, aki a cég érdekében lett volna hajlandó tanulni. Cégérdekből az emberek nagy része nem tanul. Tehát kell találni egy olyan területet, hogy ahol úgy tanítom eszközhasználatra, hogy azt a magánéletében fogja tudni felhasználni. Tehát a cégtől kapom majdnem azt mondom, mint tudást, ezért zárójelben kicsit hálás leszek, de gyakorlatilag a magánéletemben tudom használni. Ugye ebből jött ki nekem az, hogy a legtöbb aktív munkavállaló biztosan valahogy kapcsolatban van gyerekekkel. Tehát vagy szülő lesz, vagy aktív szülő, vagy hamarosan nagyszülő. És így raktam össze azt a programnak az első lépcsőt, digitális szülőkurzus, ami azt jelenti, hogy valójában a munkavállalóknak egy magán életben, talán a legfontosabb értékük mentén, a gyerekek mentén, egy szülő-gyerek kapcsolati programról van szó, hogyan tudom a gyerekemet a digitális térbe beengedni, milyen szabályok mentén, vagy éppen hogyan tudom a telefonját az övével enyémet összekötni, és tulajdonképpen egy fizikailag is gyakorlati oktatásban menő szülő-gyerek közötti eszközhasználati folyamatot oktatunk le, személyesen. Na most mi ennek a létjelentősége? Pont amit most mondtál. A második lépcsőt pedig úgy neveztem el, hogy digitális munkavállaló minősítés. Ugyanis, amikor éppen oktatjuk a aktív szülői tudásra és eszközhasználatra a munkavállalót, akkor pontosan látja az oktató, hogy az a személy, ha még a gyerekével kapcsolatban sem hajlandó tanulni,
akkor miért tanulna a munkájával kapcsolatban? És ez az a, mondjuk úgy, hogy két legyen egy csapásra a logika, hogy kap egy tudást egy gyerek-szülő kapcsolatról, egy eszköz használatról, telefon beállításról effektíve, ahol egyből az oktató látja, hogy ő hajlandó, nem hajlandó, könnyebben megcsinálja, vagy nehezebben csinálja meg ezeket a lépéseket, és például az is kiderülhet, hogy korábban azt gondoltam egy szeméről, hogy ő lesz a felelőse a cégben a digitalizációs váltásnak és a digitalizációért való fejlődésért, és kiderül, hogy egyébként van egy 10 vagy 15 éves gyereke, és pont nem hajlandó még abból semmit kezdeni. Tehát pontosan ez az a trójai falu ebbe a programba, hogy kitaláltam egy olyan programot, ami magánéletben hasznos tudást ad, ezen tudás mentén kapnak a munkavállalók eszköz használati képzést is, hisz összekötjük a gyerekek és a szülők telefonját, és ez alatt kiderül a személyről per személy, per fő, hogy egyébként milyen képességekkel rendelkezik a mobileszközök használatában, vagy éppen mennyire hajlandó, amit előbb mondta, tanulni. Mert ha a gyereke miatt sem hajlandó tanulni, vagy az unokája miatt sem hajlandó tanulni, akkor miből gondolom, hogy hajlandóságot fog mutatni a cég digitális átállásánál tanulásra. Egyszerűen pontosan erről szól az első két szintje a képzésnek, hogy magánélet mentén adunk tudást, és közben leszűrjük az ő képességüket is. Az jutott eszembe a gyerekekről, hogy nekem van 3, és hogy milyen gyorsan megnőnek. És erről eszembe jutott a mai személyes szál, hogy ugye mi nő még? Hát a virág. Mert ugye itt a tavasz, és iszonyat virágillat van, ugye itt Gödöllőn is lehet, hogy tudtátok ezt élvezni. Ti hogy álltok a virágokkal? Van bármi saját virágotok, amit otthon gondoztok, vagy a kertben, vagy egyáltalán szeretitek a virágot, és akkor jó emberek vagytok, ugye biztos? Most alakul a kertünk, de nyilván tervezzük, hogy ezt el legyen virágban, mert azt gondolom, a virágnak két jelentősége van. Egyik a folyamatos megújulás, tehát minden tavasszal, amikor újra ügyeznek a fák és nyílnak a növények és a virágok, azt gondolom, hogy mindig visszajön az embernek az életkedve egy ilyen szürke tél után, tehát mindenféleképpen a megújulás és az életnek a jele, a növény és a virág nekem. A másik pedig a sokszínűség. Viszont mikor megtervezel egy kertet, azért okos kertészek kellenek ám hozzá, hogy mit mivel lehet összeültetni, ugye? Tehát ez nekem azt a logikát is hozza még, hogy amikor én mondjuk egy céget és munkavállalókat, vagy egy cég jövőképet festek, akkor egy cégvezetőnek egyébként ki kell találnia, hogy kiket ültet kik mellé. Ez nagyon jó hasonlat. Ez nekem eszembe sült, hogy tökéletesen egyetértek. És te magad egyébként gondozol növényeket? Szeretsz ezzel időt tölteni? Én nagyon szeretek vele időt tölteni, csak a helyzet az, hogy sosincs rá időm. Tehát amikor ezzel foglalatoskodhatnék, akkor addigra annyira elfáradok mondjuk általában munkában, hogy inkább alszok helyette, vagy pihenek. A feleségem sokkal jobban szereti ezt csinálni, és ő is nagyon fáradt, de őt például föltölti a növényekkel való foglalatoskodás. Én inkább szeretem őket látni, nézni, de ugyanakkor azt gondolom, hogy megint csak hasonló visszatérve, ha nem foglalkozol a növényekkel, akkor elburjánzanak, gazossá válik a kert, és onnantól kezdve előbb-utóbb nem tudsz el mit csinálni. Ha a céget nézem, ugyanúgy, ha nem foglalkozol a kollégákkal, a képzésükkel és a jövőkkel, elburjánzanak és átveszik a vezetést. A kertész kertje. Ez egy nagyon fontos szál ebben. Azt szeretném elmondani, hogy a virágok színessé teszik azt a gondolkodást, amiben a töltődés megvalósulhat, de egyetértek Ágostonnal azzal, hogy a virágokat gondozni kell. És céges párhuzamban virágok nőnek, a virágok változnak, ha nem foglalkozol velük, gazosodnak. Ugye így fogalmaztad meg. Az ötletek is ilyenek. Ha nincs ötlet, és nem gondozom az ötleteket, akkor a kollégáimnak a digitális saját alapötleteit, amit behoznának fejlesztésben a cég életében, nem hallom meg. És nem is fogom
igénybe venni, nem fogok rájuk figyelni, nem fogom kigazolni. És ettől elhalhat, úgymond a teljes cég is. Remélem értitek, nem túl filozófikusan fogalmaztam meg. Olyannyira értjük, hogy nekem egyébként ehhez van még egy hasonlatom a természethez, hogy ha megnézzük azt, hogy a természetnek milyen több millió éves törvényei és szabályai vannak, amik működnek. Megalkotta a természet és működik, nem kell hozzányúlni. És ha azt is megnézzük, mióta az emberiség létezik és gondolkodik, valójában legtöbbször a természetet próbálja lemásolni. Azt vesszük, hogy amikor elkezdett az ember azzal foglalkozni, például repüljön, nem kellett magától kitalálni egy szárnyat, hanem megnézte, hogy működik a természetben, és megértette, mi az, hogy felhajtó erőtől kezdve bármi. Tehát a természetnek olyan csodálatos alapszabályai vannak, és törvényei vannak, és olyannyira készen kapjuk, hogy szerintem egy okos embernek, vagy akár egy cégvezetőnek nem kell más tennie, mint ránézni a természetnek az alaptörvényeire, és ha okos vagyok, és megértem azt, hogy az ott működik, és mitől és miért működik, egyszerűen csak legyek bátor lemásolni. Nem biztos, hogy mindenki kell találni a spanyol vészet, nem rak össze logikátlanul egy erdőbe a növényzettettől kezdve rosszul, hanem úgy rakja össze, hogy ez nőni fog mindegyik. Ezek nagyon jó szabályokat lehet szerintem el lehet csinni a természettől, és ezt átveszem egy cégvezetésbe és cégépítésbe, és használom, amit te is használtál, hogy kiviszem az embereket a természet közelbe, és hagyjam, hogy egy kicsikét átjutódjanak ezzel a világgal, akkor tudja, sokkal jobban fognak működni. Mert megértjük, hogyan működik a természet. Nincs más dolgunk, csak lemásolni. Vagy tovább gondolni. Ez két dolgot rögtön eszembe jutott, hogy a természetben vannak együtt élések, biózisok, meg vannak élősködő fajok. És azt hiszem, hogy ezt a cégbe is a nem legutóbbi alkalommal azért előkerült, hogy vannak olyan emberek, akik igazából élősködőként működnek a szervezetben. Ezeket ki kell gyomlálni ahhoz, hogy ne öljék meg a többit. Viszont ha együtt élő rendszert tudunk alkotni, az valóban mindenki virul, és hosszú távon is virul. A másik gondolatom, egyszer hallottam a Kevin Kellyt, a Wired magazinnak az alapítóját, 4-5 évvel ezelőtt beszélni a mesterséges intelligenciáról, ami akkor azért még nem volt annyira beszélt téma, nem volt annyiféle példa, mint manapság. És ő pont a repüléssel világította meg, hogy ő hogyan gondolkodik erről, meg hogy szerinte hogyan halad a mesterséges intelligencia fejlesztés, hogy amíg az ember úgy próbált meg repülni, ahogy a madarak, addig nem ment neki. Ugye még Leonardo idejéből is ott vannak ezek a szárnyak, amit majd lebegtetni kell, és az olyan mechanikát kerestek, amivel a lebegtetést a karmozdulatunkból meg tudjuk úgy erősíteni, hogy az elég felhajtó erőt generáljon, és nem működött. És abban a pillanatban, amikor elkezdtünk újra gondolni, vagy tovább gondolni, talán ez a jobb szó, a repüléssel kapcsolatos törvényeket, akkor rájöttünk, hogy tolóerőre van szükség, vagy húzóerőre, minden esetre egy olyan erőre, ami felhajtó erőt tud generálni a szárnyon. Ezt az alapvető gondolatot, ezt a madaraktól nem tudtuk első körbe elvenni, mert hogy rajtuk nem ezt látjuk általában, van azért, amikor így repülnek, de általában csapkodnak a szárnyukkal. És onnantól kezdve volt repülés, és egyre nagyobb és gyorsabb gépeket is tudtunk csinálni. És azt mondja a Kevin Kell, hogy a mesterséges intelligenciánál is az hozott áttörést, amikor nem az emberi intelligenciát kezdtük el megpróbálni újraalkotni, vagy megalkotni egy gépben, hanem egy újfajta intelligenciát kezdtünk el a gépbe programozni. Akkor én tovább is húzném egy picit a mai adást, mert hogy az elmúlt alkalmakkor azért elég sokszor megfogalmaztuk, hogy digitális eszközök használata nagyon alap ez a növekedésnek, a fejlődésnek sok szempontból a gátja, de a kulcsa is, hogy a személyes hatékonyságunk is, a vállalati hatékonyságunk is függ attól, hogy ezeket tudjuk-e használni. Az sem az egyetlen mérce, hogy hatékonyak vagyunk, hanem az egészség is legalább annyira fontos, mert attól lesz fenntartható.
meg az emberi kapcsolatok mennyire fontosak, mert amikor a gép valamit nem tud, vagy amikor a gépet be kell állítani, mert gépész, akkor az nem mindegy, hogy van-e egy kapcsolatom egy gépésszel, aki megcsinálja, amit kérek tőle. Az a kérdésem, hogy van egyébként erre egy lista, hogy mik ezek a digitális készségek, amiket az emberekben akarunk fejleszteni? Itt most az elején elkezdted mondani, hogy nem tudjuk, hogy mennyire ért hozzá, de hogy ez csak így magas szinten létezik, hogy nem tudom, digitális képesség, vagy digitális eszköz használat képessége, vagy ezt le lehet egy picit bontani ilyen részekre, és akkor külön-külön fejlesztgetjük, vagy akár legalább megtesztelhetjük külön, hogy mit értünk ez alatt, és ebben jó vagyok, ebben még nem. Van ilyen? Én azt gondolom, hogy ma, 2023-ban, és amerre a világunk elment, ugye mindig azt szoktam mondani, nekem a digitalizáció szó egyelő abban, hogy evolúció. Egyszerűen a digitalizáció, ugye a digitális átállás, hogyha meg kéne jól fogalmaznom, az nem más ugye, mint analógra átállni valami digitális jelekre, de hogyha ezt le akarom a hétköznapi ember nyelvére fordítani, az valójában semmi másnak nem az igénye, mint hogy személyes találkozás nélkül adjak át adatokat és információkat. De hogyha ezt az igényt veszem, akkor ez már az ősember óta megvan ez az igény. De a digitalizációt most ilyen mindenre is megoldásnak találjuk. Pedig valójában nem más, csak egy jelenlegi evolúciós helyzetünk, ahol az emberiség tart, hogy digitalizációval akarjuk megoldani az emberiség alapigényét, hogy hogyan adunk át információkat. Ebből fakadóan, mint előbb említettem, volt egy Steve Jobsunk 16 évvel ezelőtt, kezünkbe adta ezt az okos eszközt. Nem gondoltuk volna, hogy akkor voltak a nagy világmárkák, akik nyomógombos telefonokat mondtak, és azt mondták, ez hülyeség, nem ez a jövő. Ma meg én csak úgy mondom, hogy digitális svájci bicska. Amikor mi még gyerekkorunkban túráztunk, akkor a svájci bicska volt a zsebünkben, jobb esetben nem eredeti volt, és nem valamilyen gagyi egyel piacos másolat, de örültünk annak is, ha az volt, mert volt rajta olló, meg fűrész, meg kés, és még sok minden más, és elmentünk túrázni, és abból oldottunk meg mindent, tudtuk az eszközt használni. Szerintem ma az 1.0, vicc az, hogy itt tartunk 1.0, ennek a digitális svájci bicskának a tökéletes használata. Mert erre épül rá minden. Sőt, ha megnézzük egyébként jelenlegi kormányprogramot, 2026-ra a digitális állampolgárság programot, az is arra épül fel, hogy legyek azonosított a digitális térbe, és tudjak egyébként aláírni, szerződni, postázni, dokumentumokat kezelni. Mivel? Telefonnal. Ma már PC-ben szinte senki nem gondolkodik. Mindenkinek a zsebében ott van a digitális svájci bicskaként egy komplett számítógép. 20 évvel ezelőtt nem gondoltuk volna, hogy ez ekkorára össze fog menni. Szerintem ma az alapképességet egyelőre le kell fordítani mobiltelefon használatra, mert látom a saját gyerekeimben, hogy ő 10 évesen beadott a telefonon azt például, hogy megköszöni a telefon, hogyha fölteszi töltőre, és megköszöni, amikor lehúzza a töltőről. Eszem ágában nem lett volna olyan kombinációval megnyomkodni a telefonomat, hogy ő megnyomkodta. Mert ő nem fél tőle, hogy adatot fog veszíteni. Ő egyszerűen nyomkodja a telefont, nem tudta, hogy van ilyen, de ő megmert nyomni a kombinációkat egymás után, mert ők nem félnek. Ez nem biztos, hogy szeretném, ha bizonyos helyeken a kollégai félelemmentesen elkezdeni nyomkodni. Nem, de ezért kell őket megtanítani, mert jelenleg az embereknek a félelmét kell lebontani arról, hogy A. ne féljünk az eszköztől, B. azért tanítsunk meg rajta folyamatokat. Én azt gondolom, a rövid válaszol mindentől kezdődik. Hosszú volt rövid, mobiltelefon használatot kell ma egyébként sokkal mélyebb szinten oktatni. Én egyetértek. Nekem kettő kiegészítésem lesz. Az egyik, hogy svájci bicskát emlegetünk. Mi a jó a svájci bicskában? Ergonomikus, kézre áll, tudom magammal vinni. Olyan, mint a papírceruza. Hétvégén volt, és egy rövid sztori, csak szerintem ebből a szempontból érdekes. Ugye Forma 1, a high-tech, azt képviseli mindenhol full digitalizáció, nem kérdés, hogy digitalizálnak. Mi volt annak az embernek a kezében, aki a rajtrácsra felállítja az autót? Egy papír és egy ceruza. Mert nem ergonomikus az az eszköz, amit megpróbálunk a kezébe adni. A másik, hogy jelen pillanatban az amerikai haditengerészet repülőgép anyahajóin pontosan le van képezve kicsi játékokkal, csavarokkal az a deck, ahol a repülőgépek vannak, leszállnak és irányítják őket, mert félünk,
A hibázástól, B félünk az elektronikus eszközök meghibásodásakor bekövetkező adatvesztéstől. Ez az a félelem, ami táplál. Tehát ha én telefont veszek a kezembe, hogy fogalmaztad meg? Nem szeretném látni, hogy hibázik a kollega. De miért? Hát abból tanul. A hibázásból fog tanulni. Még egy picit a Galambos Péter vonalon behozni, Óbudai Egyetem beszéltünk róla. Nekik van egy elképesztően érdekes, új gondolkodásuk. Én a Széling hangárban Edward Bonót használom 6 kalap elvében, hogy lehet különböző problémákat megoldani, hogy lehet különböző aspektusból megközelíteni ugyanazt. Mert belefásolunk, tehát már a problémát nem vetjük föl, nem tűnik problémának, már elfáradtunk. És Péteréknek az volt a zseniális ötlete, hogy ezt az egészet tegyük egy virtuális térbe. Minden szoftverem legyen egy virtuális térben behívható, és gyakorlatilag a virtuális térben A helyről B helyre elfordítom a fejemet, és működni fog az a 32, 64, 170 szoftverem, applikációm és minden, amit egyébként használok, és le tudom demózni azt, amit szeretnék. De hogy itt konkrét térre Egy gondoljanak, konkrét kedves hallgatók. virtuális térre Nem csak gondolok. azért mondjuk, hogy virtuális térben, Így van, hogy a mert ez számítógépen egy van, konkrét. hanem ez egy 3 dimenzióból megalkotott Így. tér, ahol lehet Zseniális körbe- ötletnek tartom. Zseniális ötletnek tartom a hibázás megtanulását. És előjött, tehát magát a tesztelési folyamatot. És mindezek mellett ugye beszéltünk arról, hogy vállalat meg digitális eszközök. Interaktív tábla. Tudjuk-e, hogy mire jó az interaktív tábla? Ez egy nagyon érdekes kérdés. Szintén, és ha már Gödöllőn vagyunk, Gödöllői Egyetem, tehát hogy az én hazám Gödöllői Egyetem volt majdnem 4 éven keresztül, és volt egy mintaprojekt, amit kipróbálhattam, és köszönöm szépen az egyetem vezetőségének, hogy engedte, hogy 17 darab oktatói, hogy szemináriumi terembe felszerelhetünk 2009-ben digitális, interaktív táblákat, úgy, hogy ezeket összekötöttük az oktatói rendszerekkel, és a Neptunnal, és a hozzátartozó, akkor modulnek hívták magát a szoftveres megoldást a vizsgákra. Ennek az volt a koncepciója, hogy a kedves oktató kollega ne kelljen, hogy egy ergonomiailag indokolatlan, több kilós, akár 5-6 kilós laptopot az egyetem területén, valahol ez 6-800 méter plusz a szintkülönbség, cipelni, hanem elsétál az óra helyszínére, megtartja az órát, aki beteg be tud kapcsolódni online, az összes órai anyagot nem diavetítőn teszi ki fóliára, hanem az interaktív táblán rögzítve bekerül a Neptunba, mint jegyzet, és onnantól fogva magát a vizsgát és a vizsgaeredményeket is össze lehet kötni. Ez volt az alapkoncepció. És ezt az alapkoncepciót azért fontos a dátum, mert 2009-ben felvetettük, mostanra jutottunk el odáig, hogy értik. Ez nem az iskola hibája, hanem annak a eszköz, oktatás, amit az Ágoston említett, hogy honnan érkeznek. Tehát mi volt a koncepcióval a probléma, hogy nem zsigeri szinten tudták kezelni, és nem volt hely, ahol le tudjuk demózni. Ez társadalmi probléma, tehát egyszerűen az van, hogy a vizionáriusok összeraknak valamit, azt gondolom, és utána a társadalmi kérdés, hogy tudjuk használni. Egyébként nemrég összeraktam négy pontot. Nagyon sokan kérdeznek sok mindenről, mit gondolok mondjuk egy mesterséges intelligenciáról, vagy bármilyen digitális és innovációs állapotról. És mondtam, hogy tulajdonképpen elkezdtem gondolkozni, és összeraktam mondom 4 olyan pontot, amit ha bárki ezt a 4 pontot végig elemzi, akkor saját maga is képes választ adni arra, hogy érdemes ezzel foglalkozni, vagy nem. Az első 4 pont azt szoktam mondani, az első, meg tudom-e alkotni, tehát mint emberre tudom-e fejleszteni, gyártani. A második, tudok-e hozzá egységes jogszabályi hátteret teremteni. A harmadik, hogy tudok-e hozzá egységes oktatást teremteni. És a negyedik, hogy bízom-e benne, tehát megvan-e a társadalmi bizalom benne. Ezt a 4 kérdést felteszem egyébként bármivel kapcsolatban, azt gondolom, hogy nagyon gyorsan választ tudunk arra, hogy hol tartunk. Tehát amit most elmondtál, annak az első pontja volt meg, mert azt le tudtuk programozni, fejleszteni, gyártani, meg voltak a táblák. Mondjuk, hogy jogszabályi környezetet engedtük az iskolán belül, hogy egységes képzés nem volt, és bizalom nem volt benne, ugye ez már is jön. És ennek a 4 pontnak a mentén szoktam tulajdonképpen mindent kiértékelni,
és ki fog derülni abban a pillanatban, hogy egyébként mit gondolok egy mesterséges intelligenciáról. Ma például azt, hogy le tudtuk programozni az első pont pipa, de nincs hozzá egységes nemzetközi jogszabályi háttér, nem képeztük ki az embereket, és még senki nem bízik benne. Egy fantasztikus jövőkép. Azt gondolom, hogy legutóbb úgy fogalmaztam, a mesterséges intelligencia az ma ott tart, mint a Steve Jobs kiállt az első mobileszközzel. Az irányt megmutatja, de még sok dolgunk van vele. Ez egy nagyon jó példa ez a Steve Jobs, mert erre eszembe jut, hogy egyébként neki majdnem másfél évig nem merték elmondani, hogy elkészült az első prototípusa az iPhone-nak, mert amikor másfél évvel korábban egyszer valaki azt mondta egy ilyen nagyobb kijelzőre, érintő kijelzőre, hogy ezt szerintem meg lehetne csinálni így ilyen kézben elférő kisebb méretre, akkor nagyon kiüldözte a teremből, hogy ez micsoda hülyeség, és senki nem akar a kezében ilyen izéket nyomkodni, hát ez műtyűr, nem tudod, oda normális nyomógombot kell adni a kezedbe, ez meg jó lesz majd így az asztalon. És mivel ő egy határozott ember, ezért hát egy sokáig titokban folytatták a projektet, amíg elmerték mondani, de ez most már olyan jó, hogy ezt már biztos nem fogja visszautasítani, és így is lett, és az élére állt abszolút, és hát attól lett igazából ikonikus vezető, hogy ő oda kiállt ezzel az iPhone-ra. Ugye bocs, ő beadta be először, hogy egy darab bemenet kell a gépbe, és nem kell 20. Igen. Nagyon örülök ennek a 4 darab kérdésnek, mert a legtöbb technológiánál egyébként legalább egy, de akár 2-3 válasz is nem. Viszont ez nagyon nagy eltéréseket mutat országok szerint. Ugye kb. 200 ország van a világban, plusz egy-kettő, ami ilyen félig elfogadott. 200 féle válasz létezik minimum társadalmi és jogszabályi szinten is ezekre. És az a helyzet, hogy ez egy egyre durvább különbséghez vezető verseny. Tehát, hogyha megnézzünk olyan országokat, mint Korea, Szingapúr, ahol hamarabb tudnak jó választ, vagy igen választ adni, nem biztos, hogy ez a jó, de igen választ adni ezekre a kérdésekre, ott egyszerűen gyorsabban elterjed a technológia. És ha gyorsabban elterjed egy technológia, az kihat az összes többi területre, akár az összes többi technológia fejlesztésére. Ha egyszer kialakul az a rutin a jogszabály alkotóban, hogy kell egy új technológiának jogszabályi környezetet teremteni, akkor a második, harmadik, 5., 10. technológia jogszabályi környezete tizedannyi idő alatt is meg tud születni, és pillanatokon belül ott tartunk, hogy szétnyílik az olló. És itt ez egy nagyon komoly verseny Magyarország számára is szerintem, mert az is látszik, hogy az Unió mint unió, ezt nem oldja meg helyettünk. Egy-két próbálkozása volt, de egyébként a jellemző az, hogy nekünk nemzeti szinten, vagy ország szinten kell tudni helytállni ebben a versenyben. És akkor még egy ide kapcsolódó gondolat. Van egy nagyon kedves kifejezés, amit Steven Johnson könyvében olvastam, ez az adjacent possible. Ezt matematikusok írták le, hogy igazából a tudásunk úgy gyarapszik, hogy megtudunk valamit, amiből új kérdéseink keletkeznek. Ezt úgy kell elképzelni, hogy bemegyünk egy ismeretlen házba a bejárati ajtón, akkor az előszobába jutunk. Annak van 2-3 ajtaja következő helyiségekben. Ha bemegyünk az előszobába, akkor tudunk bemenni egy következő ajtón, de hát jellemzően egy ajtón átmegyünk, és akkor ott vagyunk, és az a következő lehetőség, ami onnan nyílik. Na, minél több technológiába bemegyünk ebbe a helyzetbe, hogy akkor ezt a következő fejlesztést léptük. Van rá keret, van rá tudás átadás, és el tudtuk fogadtatni, hogy ennek van szerepe, nem biztos, hogy mindenre ezt fogjuk használni, de bizonyos dolgokra ezt lehet és jó használni, akkor megnyílnak a lehetőség a következő dolgokra. Ha megengeditek, akkor itt most közben annyira el szerettem volna ezt mondani, hogy még jegyzeteltem is, ami ritka tőlem. Ez a memory overflow, amikor leírom. Papírt használtál? Hát, ha már erről beszélünk, hogy digitális átállás, mi volt előttem papír, és miért? Azért, mert felvesszük és nincs nálam telefon. De hogy az egyik, hogy a minekből hogyannak kell lennie. Ez egy nagyon fontos kérdés felvetésem. Tehát ugye akkor, amikor arról beszélünk, hogy behozunk egy új szoftvert, ez a hibázás, megengedem, adok rá lehetőséget és teret. Jellemzően mindig azt hallom, hogy minek. Ez az első kérdés. Nem az, hogy hogyan, hanem az, hogy minek. Vagy hogyan nem. Hogyan nem, de a minek, az egy olyan jó hazudj. Nem mondom, hogy mi a meglátásom egyébként, ez a szoba logikád, ez azért tetszett, mert pont a hétvégén voltam a gyerekekkel szabaduló szobába,
És ugye a szabaduló szobák pont ezen a logikán épülnek, hogy bevisznek egy helységbe, és valami logika mentén fogsz tudni tovább és tovább és tovább menni, és ott nyílnak a következő, meg a következő megoldandó feladatok, amíg aztán a végén kijutsz a szabaduló szobába. Tehát a logika az teljesen jogos. Az egyik szobából átmész a másikba, az újabb feladatokat nyit ki. Az én meglátásom viszont az elmúlt 15-20 év mondjuk úgy digitalizációjáról, vagy szoftverfejlesztéseiről, és most nagyon őszintén is csúnyát fogok mondani, se jogász, sem informatikus nem vagyok. Az elmúlt 20 évben az informatika és a fejlesztő mérnökök húzták a digitalizációt. De az én meglátásom az a őszinte gondolat, hogy egy szűk kör mindig kitalált valamilyen problémát felvetett, és egy szűk fejlesztői kör megoldotta ezt. Soha nem a piaci igények széles tárházat akarták lefedni, hanem egy pici területet kitaláltak, hogy kell számlázni. De egy cégnek nem csak számlázásra van igénye, hanem gazdasági folyamatra. És ez okozta azt a mai helyzetet, hogy közel 110 szoftvert használ ma egy cég, egy multivállalat, mert minden egyes pici igényre adtunk egy pici választ, és ha megnézzük a fizikai tér hagyományos régi módját, hát tudtunk írni, olvasni, postázni, meg nyomtatni, és mindenki egységesen használt 5-6 dolgot ugyanarra, ezért működött, csak lassú volt és költséges. Jött a digitalizáció, legyünk gyorsabbak és költséghatékonyabbak, és rájöttünk arra 20 évvel később, hogy az a baj, olyan szigetszerűséget tettünk bele a folyamatokba, hogy nem csak, hogy cégek között nincs meg a szoftverek kapcsolata, hanem a cégeken belül sem. Tehát most ott tartunk, hogy nem amit te vetettél föl, hogy az egyik szobából megyünk a másikba, hanem ki van nyitva az összes szobaajtó. Van 110 szobánk, mindegyik ki van nyitva, de valójában ezek között rohangálunk, mint pók a falon, és nem tudjuk, hogy milyen sorrendben menjünk egyikből a másikba. Illetve borzasztó kiszolgáltatottá válik az üzleti vezetés, aki ezeket a rendszereket használja, de nem érti, hogy mi kell ahhoz, hogy ezek működjenek. Azoknak az embereknek, és elsősorban az informatikáért felelős vezetőnek, aki meg legalább egy listája van arról, hogy mi ez a 110 rendszer. Jobb helyeken listája van arról is, hogy mely rendszerekkel állnak már most kapcsolatban, és esetleg van egy listája arról, hogy ezt a 18 kapcsolatot kéne még létrehozni ahhoz, hogy legalább az következő évben álljon meg az üzlet. De legyünk Iszonyat őszinték, kiszolgáltatottság. nincsenek ilyen listák még az informatikai vezetőknél sem, mert azok sajnos cserélődnek általában a cégeknél, hogyha az egyik ezt nem vetette idézőjelben papírra a kapcsolati hálóját a rendszereknek, akkor a következő azzal kezd, sok ilyen cég vezetőjével tárgyaltam, akár IT vezetőjével, hogy azzal kezd, az első egy éve azzal megy el, hogy föltérképezze, hogy milyen van a cégnek, és milyen kapcsolat van a rendszerek között. Hát én egyszerűen azt látom, hogy egyszer sziget-szerűen működünk, és csak nagyon röviden, ugye pont az egyik koncepció a Dexuli programnak egy digitális referensképzés is, hogy hogyan kéne egy olyan embert betenni a cégekbe, aki átlátja a cégnek a teljes digitális jelenlétét. Hát ez egy nagyon érdekes dolog. Mert hogy erre már próbálták ugye a cisókat, meg különböző szemléletből rátenni különböző helyzeteket a Chief Data Officer-től elkezdve a bármelyik. Nevezhetjük bár. De mi az alapvető probléma? Az, hogy az IT az nem üzlet. És az üzlet nem tudja definiálni az IT-nak, hogy mit szeretne. Ez amit Egyetértek. amiben az elmúlt időszakban, amikor én IT főnök voltam, minden alkalommal egy dolog húzott ki. A. Van közgazdász vénám, tehát tudom, hogy profitért csináljuk. B. Ismerem, hogy mi az, hogy folyamat, tehát átlátom, hogy a könyvelésnek nem csak a számlázás lesz, hanem utána az adatfeldolgozás, és ami nagyon-nagyon fontos, szervezetfejlesztés. Szervezetfejlesztést már sokszor említettétek. És én itt az előbb 2 dolgot írtam fel a papírra, nagyon fontos volt, amit most kiegészítettél Ágoston, mert hozzá fogom tudni jobban passzintani, mint hogyha az előbb kezdtem volna. Az, hogy szervezetfejlesztésben van egy jelenlegi tudásunk, ezt a matematikus máshogy fogalmazta meg, de így azt hiszem, hogy érthetőbbé fog válni. Van egy jelenlegi tudásom, van egy tanulási zónám, és van egy pánikzónám. Azt próbálja az informatika, hogy a tudászónából a pánikzónáig löki el tanulással, és ettől zár be. Miközben, hogyha szépen folyamatosan elkezdenénk ezt a tudást bővíteni, a jelenlegi tudás zónámba épülne be, ergo több értéket tudna képviselni az a tudás, amit bevittem, de nem azonnal.
hanem folyamatosan, tervszerűen. A szervezetfejlesztés, nem tudom, hogy tudtátok-e, de hogy ez egy ütemszerű, ütemezett fejlesztési program. És ez az, amit elfelejtünk. Nem arról szól a szervezetfejlesztés, hogy elmegyünk 2 napra, hanem arról szól, hogy problémákat oldunk meg, amikben tanulunk közösen, és ezt visszaépítjük a hatékony működésbe. Szóval ebben tudom, mi a gond a jelenlegi gyakorlatban. Vannak szervezetfejlesztő szakemberek, akik megterveznek mondjuk egy 6 vagy 12 hónapos szervezetfejlesztést. Az informatika ennél sokkal gyorsabban fejlődik. És mire megtervezünk egy jelenlegi eszközrendszerrel mondjuk egy cégnek a digitális átállását, és be akarom építeni a szervezetbe, előre megy az informatika. Most ha csak a mesterséges intelligenciát nézzük, hogy először berobbant tavaly ősszel év végén. Most már olaszok betiltották. Most már Elon Musk is azt mondja, hogy fékezni kell. Akkor melyikhez alkalmazkodj? Ez 3 hónap alatt volt képes összehozni a világ egy darab témával, a mesterséges intelligenciával kapcsolatban, hogy berobbant, valakik elkezdtek rá építkezni, mert hogy a piaci előnyt fogunk ezzel hozni, majd azt mondja a világ egyik országon, hogy, és még a legnagyobb hangadó is azt mondja, hogy fékezzünk. Hogy alkalmazkodjanak ehhez a szervezetek? Ez nagyon egyszerű, a legtöbben sehogy. Azért van az, hogy ma az S&P 500, az 500 amerikai, legnagyobb amerikai vállalatnak az átlag életkora legyen annyi, mint mondjuk 50 évvel ezelőtt. Mert egyszerűen nem tudnak alkalmazkodni, és szétesnek, vagy csődbe mennek, vagy felvásárolják, és így tovább. Nekem az jutott eszembe erről, amiről itt beszélgettek, hogy tulajdonképpen visszajutottunk a személyes szálhoz, amit egy ilyen pihenőnek szánta, de hát igazából nekem van egy informatikai vezetőm, aki a kertész, meg van az üzletem, aki az otthonában lakó háztulajdonos. És igazából nem tudja megmondani a kertésznek, hogy ő mit szeretne, anélkül, hogy a kertész elkezdené sorolni a lehetőségeket. De ha már sorolja a lehetőségeket, akkor olyan sok van, hogy azután sem biztos, hogy sokkal könnyebb a döntés. De az én tapasztalatom az, hogy nem a tökéletes, mindent lefedő és mindenhez alkalmazkodó helyzetet kell megteremtsük, hanem azt, ami már élhető, amit már élvezek, amit már, ha kinézek az ablakon, akkor szeretek. Volt, sőt, 2 egészen hasonló területen dolgozó cégnek a vezetői is dönthetnek másképp, hogy más környezetben élik komfortosabban magukat, és vezetik és lehet, hogy minden út Rómába vezet. Lehet, hogy egyik több informatikai rendszerrel, másik meg megmaradt analóg világgal, gazdasági eredmény ugyanoda fognak elérni. Ez marha nehéz, mert megint csak ott tartunk, hogy személyre szabás. Hát és a végén ott van, hogy ki merjük-e próbálni, merjünk-e hibázni, és merjünk-e abban elgondolkozni, hogy van más út. De nagyon-nagyon érdekes az a megközelítés, hogy a kertész kertje, azon belül most az IT vezetőnek kell kitalálni, hogy így nézzen ki egy cég, vagy van a cégvezető, aki meg tudja mondani, hogy mit szeretne csinálni az elkövetkezendő 5 évben. Legyen 1, legyen 3, tök mindegy. Itt kéne indulni. Azt gondolom, hogy az IT-nak és az informatikának és a jognak a cég gazdasági jövőképét kell kiszolgálnia. Szerintem ennyi elég lesz belőlünk már. A többit meg rábízhatjuk a közönségünkre, hogy gondolják ők is tovább. Én nagyon szeretném megköszönni először is vendégünknek, Hortobágyi Ágostonnak, a DokuDrive és a TechSuli alapítójának, hogy csatlakoztál hozzánk. Én köszönöm meghívásotokat. Köszönjük, hogy itt voltál.